Sziasztok, ez a Daylight játék, én meg játékfanatikus vagyok, és én most bemutatom nektek ezt a játékot, hát jó szórakozást hozzá. Egy telefont láthatunk, vagy azt hittem tablet, amin van elemlámpa, ugye már modern korban vagyunk. Keressük a beállított dokumentumok. Ezt a játékot, most jut eszembe, ezt a játékot az Outlasthoz hasonlítanám, csak ebben annyi a különbség, hogy itt szellemek vannak, és ez a játék, ez egy gyerekkórházban játszódik. Az Outlastos, ugye, Outlastnek a játéka, az pedig egy ilyen az őrültek házában. Máshoz nagyon nem tudom hasonlítani. Hoppá, egy kicsit megálltunk. Na, és ugye itt a telefonon, ugye a jobb kezemben láthatunk egy térképet, amire zoomolni is lehet, ugye, meg ugye vissza is. És itt tudjuk, hogy merre kell menni, mert itt el lehet tévedni, gondolom is én. Ja igen, és lehet felvenni ilyen lámpaszerűséget, amit meg kell törni, ilyen UV-zöld, amit most le fogtok látni. Ez, ilyen a való életben is van. Hoppá, a tetkói most kivilágosodtak, mint a nőnek a tetkói. Lehet, hogy itt... Azt hittem, hogy át lehet menni az ajtón, mert láttátok egy ilyen pörgős cuccot, és amit most is láttok, azt hittem, hogy ez az, hogy kinyitja az ajtót, de mégse. Na mindegy, akkor keressük hozzá a kulcsot. Keressük hozzá a kulcsot, vagy valami cuccot. Sok dokumentum, mint az Outlastban. Mindig. Mindig nem lehet bemenni azon a fránya ajtón. Hát ez itt már nem jó. De mikor lehet bemenni? Most! Hoppá! Átfutunk az egész. Úristenem! Is there anybody in there? Ilyen sötét kórház. Ez itt is nagyon-nagyon para. Szóval ugye hangokat is lehet hallani. Ilyen mozogás, vagy nem tudom mi. Ilyen női hangokat, valószínűleg. Úristen, valószínűleg vagy gyermek, hát elég gyermekkórház, de vagy gyermek, vagy női kórház, mondjuk olyan nincs egy női kórház, ez hülye kérdés volt, de valószínűleg gyermekek. Ez a csaj, ez minek beszél magában, akivel én vagyok? Hát én ezt nem értem. Nem tudok átmenni, ja, át tudok, hoppá. Nézzünk el, erre. I know there's somebody here. Jó, meg is vagyunk ezzel is. És szeretném azt mondani nektek, hogy ugye van az Outlastot, amit én már kijátszottam. Ugye fel is vettem videóra, YouTube-ra feltöltöttem. Csak az egy probléma akadt nekem, hogy... hoppá re, hoppá! Ez itt mi? Úristen, na mindegy. Szóval, az Outlastot ugye már játszottam, feltöltöttem minden, csak az utolsó két videó valahogy nem 4 giga vagy 6 giga lett, hanem ilyen 10-15-20 giga. Szóval, és ugye az kb. Egy napba telne, ezt feltölteném. Így is a 15 perces videók, ami ugye 4 gigák voltak, azokat is ilyen 2 órát töltöttem föl. Ott egy ajtó, ami ilyen szimbólummal mutatnak, amin át kéne mennünk. Meg kell keresni hozzá a kulcsot, ami
Valószínűleg vagy kulcs, vagy valami tárgy. Mert szimbolikumos jelhez általában tárgy. Úristenem! Jézusom! Hát lehet félni is, meg nem is, de... I know there's somebody here. Én az elsőre szavazok. Na igen, és akkor tartottam, hogy az Outlast nem tudtam teljesen végigjátszani. És az utolsó, hát a részek, az utolsó 20 perce az Outlastnak, vagy maximum, hát igen, körülbelül az utolsó 20 perce, vagy maximum 40 perce, az ott nincs meg, 1 óra körülbelül, inkább úgy mondom, mint valami elindult. Hoppá. Elindult a ventilátor, legalább légkondicionáló az van. Na mindegy, és hogy az utolsó 2 mentésem az nem tudtam felrakni, ugye, mert nagyon sok helyet foglalt, sok időbe telt volna, ezért ha valakinek van olyan mentése, ami az utolsó részekben, vagy a közepénél van, atya jó úristen, esnek a tárgyak. Hoppá. Na szóval, hogyha az Outlastnak az utolsó részében, vagy a közepétől van egy mentése, az írja le kommentbe, vagy szóljon, mert szívesen, hát mert akkor letölteném, és akkor megcsinálom az Outlastnak az utolsó 2 részét, ami kb. 15 percesek, szóval olyan 30 perc. Szóval, ha valakinek van olyan mentése, akkor szóljon, írja le kommentbe, vagy üzibe, vagy falra írja le, és ennyivel, vagy a videókhoz, vagy felőlem szerintem adjatok inkább, azt is lehet, adjatok nekem ötleteket játékokhoz, milyen játékokat játszak esetleg. Ha tetszett a videó, akkor, hogyha esetleg tetszett, bár nem biztos, hogy mindenkinek tetszeni fog, de ha tetszett valakinek, akkor az nyomjon egy lájkot rá, és szóljon nekem, hogy milyen játékot szeretne, amiben nem tud tovább jutni, vagy STB, akkor én abban megpróbálkozok, megcsinálom videókat, szóval játékneveket azt kérek, hogyha valakinek úgy lenne, és akkor én megcsinálom persze. Játékneveket, vagy írjatok olyanokat, hogyha valami úristenem, vagy írjatok olyasmit, hogyha valami nem tetszik nektek a játékban, vagy hát, hogy ahogy csinálom, vagy valami, hát ilyen összefüggéseket, hogy ez nem jó, szerintetek máshogy kéne változtatni, bár nem nagyon lehet játékokkal változtatni, de a videófelvételre gondolok például, hogy mással vegyünk föl, vagy ilyenek. Közben visszatérjünk a játékhoz, mert már elfecseregtem itt az időt. Megnézzük az előbb a térképet, hogy merre is kéne menni, mert még lövésem nincs, hogy merre. De nem adom föl, meg kell keresni, hát ezért rakom föl. Hát itt túl sokat nem találtunk, csak egy ilyen fény, ilyen UV-fényes cuccot. Egy tárgyat kéne szerintem keresni általában. Hoppá! Olyan a könyv? Nem tudom. Itt egy maci. Ezt nem lehet? Mi az, hogy nem lehet a macit? Pedig ez egy gyerekkórház, akkor elméletileg a macit kéne. Ez itt volt kiírva, hogy use. Lehet, hogy a macinál? Egy pillanat. Megkereljük. Fel lehessen venni, de nem tudom. Hát ez itt mi? Na! Az előbb ott volt. Hoppá. És a maci volt a kulcs. Ez egy gyermekkórház volt, igen. It began with infection, a black veil of sickness, disease and despair, sudden and swift. Ez egy gyerekkórház volt. Ugye láthattátok az előbbi bevágásban, hogy a gyermekek voltak. Hoppá. Vér a falon. Ugye, mint ahogy mondja, what the hell, mi az ördög. Folyik a vér a falon. I see you. És miért megyek ilyen lassan? Ja, jó. És eljöttünk ide.
Odaadom a macit neki. És így most át tudunk menni. Nagyon jó. Hoppá. Szóval, bezárult mögöttünk a fal, mint a Harry Potterbe, vagy nem tudom, hogy hol volt ez. Átment, utána bezárult a fal, nem tudott visszamenni. Hát, mindenféle dokumentumot találhatunk, ugye? Itt összevetve mindenhol. Úristenem. Ott szalad valaki? Hoppá, ott volt megint. De mennyi dokumentum van itt? Hát ennyi az Outlastban nem volt. Ott volt körülbelül 15 percenként egy darab dokumentum, itt meg körülbelül 10 másodpercenként egyet lehet találni. Mindenféle leírást. De erre nem lehet menni. Hopp, ott van egy szellem. És hogy jön, ég a föld, meg túl forrósodik, hát nagyon meleg. Hát ez tiszta forró. Biztos tiszta meleg volt a csaj, mindegy. Felgyulladt tőle az egész raktár. Na, erre valószínűleg itt valamit kéne csinálni. Ó, megint dokumentum már, mennyi van? Ma itt mit kéne? Talán el lehet tolni? Hát, hoppá. Nem lehet. De el lehet tolni, nagyon jó. Jó, eltoltuk, akkor most talán... Ó, szerintem fel kell ugrani rá. Fel is lehet, nagyon jó. Fel lehet ugrani, ez jó. Hoppá. Oda toljuk, felmegyünk, megyünk tovább, kész. Ez itt nem kell vele itt bibelődni, szarakodni. Na, még egyet mászunk. Így, óvatosan. Na, itt van egy gomba, amit lehet, hogy meg kéne nyomni talán, vagy nem. Nem, meg lehet nyomni, és eddig erre nem jöttünk rá. Már rég bemehettünk volna, anélkül, hogy mi itt körbe megyünk az egész épületben. Minden összeomlik körülöttünk. Mindegy, most már össze is omolhat, mert most ennek a videónak itt vége lesz most. Akkor, amit mondtam, kommentekbe írjatok, vagy ilyesmi, ha tetszik, akkor nyomjatok egy lájkot, ha nem tetszik, akkor hát nem tetszik. Még kinek mi az ízlése, mindegy. További videókkal készülök, sziasztok!